Túl sokat nézzük az eget, ha az ismeretlenről van szó. Részletes térképeink vannak a Mars vörös dűnéiről. Letapogattuk a Csendes-óceán legmélyebb árkait is, miközben itt, a saját bolygónkon terül el egy közel 14 millió négyzetkilométeres vakfolt. Egy kontinens nagyjából 1,3-szor akkora, mint Európa, amelyet több kilométer vastag, áthatolhatatlan jégpáncél borít. Ahol a téli éjszaka fél évig tart, a hőmérséklet -80 fok alá is bezuhan, a szél pedig olyan erővel söpör végig a fagyott síkságokon, hogy az minden emberi jelenlétet eltöröl. Ez az Antarktisz. Papíron a világ utolsó gazdátlan területe, a tudomány és a béke demilitarizált övezete. Egy hely, ahol hivatalosan nincs semmi más, csak fagyott kő, tömörödött hó és fenséges, halálos üresség. A tökéletes, fehér csend. De ha elég sokáig figyelsz, és elkezded egymás mellé tenni a repedéseket, az indoklás nélkül elnémított kutatásokat, a hirtelen eltűnő műholdképeket, a geológiai modellekben nem illeszkedő, túlszabályos anomáliákat, és azt a sietős katonai jelenlétet ott, ahol elvileg semmi stratégiai érdek nem rejlik, akkor ez a csend hirtelen egészen máshogy kezd hatni. Már nem tűnik üresnek. Sokkal inkább úgy fest, mint egy gondosan fenntartott, idegenül steril felszín. Mintha ez a felfoghatatlan tömegű jég nem csupán egy földrajzi adottság lenne, hanem egy fedél, ami alatt a történelem egy teljesen másik rétege maradt eltemetve. 1959. A hidegháború legkeményebb, legfagyosabb évei. A világ két szuperhatalma, az Egyesült Államok és a Szovjetunió épp a kölcsönös nukleáris megsemmisülés peremén egyensúlyozott. Nem tudtak megegyezni Európa sorsában, nem tudtak dűlőre jutni Berlin felosztásában, a fegyverkezés korlátozásában, vagy a világűr ellenőrzésében. A bolygó minden egyes megközelíthető négyzetkilométeréért áldáz, paranoid harc folyt. Aztán hirtelen, szinte a semmiből, 12 nemzet képviselői asztalhoz ültek Washingtonban, és páratlanul rövid idő alatt aláírtak egy történelmi paktumot. Az Antarktisz egyezményt. A dokumentum kimondta, hogy a kontinens nem használható katonai célokra. Tilos a fegyverkezés, tilos mindenféle nukleáris kísérlet, a későbbi szabályozás pedig a nyersanyagok kitermelését is megtiltotta. És ami a legfurcsább, új területi követelést nem lehet érvényesíteni, a meglévőket pedig befagyasztották. A hivatalos felszín szerint ez a tudomány és a béke gyönyörű, tiszta győzelme volt. De te is tudod, hogy a nagy politika gépezete sosem működik így. Amikor a világ legerősebb katonai hatalmai, amelyek amúgy minden milliméteren őre mennek, hirtelen tökéletes, surlódásmentes egyetértésben mondanak le egy másfél Európa méretű kontinensről, ott a rend túl steril. A konszenzus túl gyors volt, a lemondás túl készséges. A történelemben a kormányok ritkán kötnek ilyen zökkenőmentes egyezségeket pusztán a szélviharok és a fagyott kőzetek védelmében. Általában olyankor hallgatnak ennyire fegyelmezetten és közösen, ha nagyon pontosan tudják, hogy miről kell hallgatni. A szerződés hivatalosan nyitottá tette a kontinenst a kutatók előtt, a valóságban azonban egy hermetikusan szabályozott zónát hozott létre, ahová kizárólag szigorú állami jóváhagyással, ellenőrzött keretek között lehet belépni. Egy látszólag értéktelen, fagyott pusztaság esetében a teljes, nemzetközi szinten kikényszerített érdektelenség legalább olyan beszédes, mint egy fegyveres konfliktus. A béke megköttetett, de ez a béke inkább hatott egy karantén lezárásának, mintsem egy kutatóbázis megnyitásának. A felszínen a hőmérő esetenként -89 fokot mutat. A bolygó legkíméletlenebb pontja ez, a szovjetek által alapított Vosztok állomás környéke, ahol a fagyott levegő
egyszerűen égeti a tüdőt. De a felszín csupán egy vastag, megtévesztő takaró. Amikor a 60-as években a kutatók repülőgépes radarokkal kezdték pásztázni a mélyben rejlő jégmezőt, a műszerek hirtelen valami oda nem illőt jeleztek. A rádióhullámok máshogy pattantak vissza a mélyből, mint ahogy a geológiai modellek alapján egy tömör, szilárd sziklaágyról vissza kellett volna pattanniuk. Évtizedekkel később a finomabb műholdas letapogatások végleg, szinte méterre pontosan kirajzolták a hiányzó láncszemet. 4 kilométernyi, iszonyatos súlyú és nyomású jégpáncél alatt egy gigantikus, folyékony, édes vízű tó fekszik. 250 kilométer hosszú és 50 kilométer széles. Nagyobb, mint a ladogató, ott, ahol a fagyott felszín logikája szerint mindennek tömör jégnek és kőnek kellene lennie. De a puszta méretnél van valami sokkal nyomasztóbb. Maga az idő. A mérések alapján a Vostok-tó nagyjából 14-15 millió éve el van zárva a külvilágtól. 14-15 millió éve. Amikor az utolsó fénysugár megcsillant ezen a víztömegen, az ember, mint faj, még egy gondolatkísérlet sem volt ezen a bolygón. A világ teljesen más arcát mutatta. Ez a roppant víztömeg azóta lassan megállt az időben, és ott pihen, a bolygó legsűrűbb, abszolút sötétségében, hermetikusan elszigetelve az atmoszférától. Egy érintetlen időkapszula, amely nem ránk van szabva. Ezen a mélységen a jég már nem egy egyszerű természeti képződménynek hat, hanem sokkal inkább egy hibátlanul záró, idegenül tökéletes archívumi páncélnak, amely elzárt valamit a napfény elől. Amikor 2012-ben az orosz fúrófej évtizedes, iszonyatos kínlódás és a -80 fokos pokol után végre áttörte a 4 kilométeres jégpáncélt, és először érintette meg a Vostok-tó vizét, a világ egy megnyugtató biológiai szenzációt várt. A felszínre hozott minták első, hivatalosan kommunikált eredményei látszólag meg is feleltek ennek. Az extrém körülmények ellenére egyszerű baktériumokat találtak a vízben. Az élet utat tört magának a hidegben. A dossziét a fősodor számára le is lehetett volna zárni. De ha belenézel a nyers kutatási adatokba, a tiszta, akadémiai kép pillanatok alatt eltorzul. 2013. márciusában Szergej Bulát, a Szentpétervári Nukleáris Fizikai Intézet kutatója egy nyilatkozatában megerősítette azt a részletet, ami addig csak a laboratóriumok suttogó folyosóin keringett. Az egyik mintában talált DNS szekvencia legfeljebb 86%-os egyezést mutatott a globális adatbázisokban regisztrált ismert földi fajokkal. Egy ilyen alacsony egyezés a genetikában nem egyszerűen egy új, ritka mikróbára utalhat, hanem arra is, hogy a minta nagyon távoli rokonságot mutat az ismert adatbázisokkal. Bulát szavai egyszerre voltak tárgyilagosak és nyugtalanítóak. Ha ezt a genetikai láncot a Marson hozták volna felszínre, a tudományos világ gondolkodás nélkül marsi DNS-nek hívná. De ezt itt találták, a mi bolygónk kérge alatt. Ezek a minták nem csupán a 14-15 millió éves abszolút sötétség túlélésének lehetőségét vetik fel. Olyan genetikai jeleket mutatnak, amelyeket a jelenlegi adatbázisok alapján nem lehetett egyértelműen besorolni az ismert baktériumcsoportok közé. Mintha az a jégpáncél alatti fekete, nyomás alatt lévő víztömeg nem egy fagyott természeti börtön lenne, hanem egy tökéletes, hermetikusan zárt inkubátor. Egy olyan biológiai kód menedéke, ami furcsán idegen az emberi léptékű élettől, és amely talán soha nem is volt arra számba, hogy napfényt érjen. Egy ilyen horderejű genetikai anomália után
A tudományos világnak felbojdult méhkasként kellett volna reagálnia. Az adatoknak el kellett volna árasztaniuk a nyilvános hálózatokat. Független laboratóriumok tucatjainak kellett volna követelniük a mintákat. Ehelyett valami egészen más történt. Fegyelmezett, sűrű csend ereszkedett a Vostok projektre. A hivatalos kommunikáció hirtelen lelassult. Az eredményeket óvatos, steril adagokban kezdték közölni, hatalmas késésekkel. És a színfalak mögött megjelentek a repedések. A projekthez közel álló, de névtelenségbe burkolózó források arról beszéltek, hogy a laboratóriumokban dolgozó mikrobiológusokat kifejezetten arra kérték, hogy a minták bizonyos eredményeit ne publikálják. Hogy ki kérte, és milyen indokkal, az már nem került be a jegyzőkönyvekbe. Közben az amerikaiak egy másik, párhuzamos fúrást végeztek a jég alatt fekvő Williams-tóhoz. Ők is áttörték a páncélt, ők is érintkeztek a vízzel, és ők is találtak benne életet. A reakciójuk? Ugyanaz a megmagyarázhatatlanul szűkszavú, hűvös távolságtartás. Több 10 millió dolláros projektekről, évtizedes emberfeletti erőfeszítésekről beszélünk, amelyek az első érdemi kontaktus után sem folytatódtak olyan nyíltsággal, ahogy azt sokan várták. Mintha valakik odafent, az adatokat szűrő intézményi hierarchia csúcsán úgy döntöttek volna, hogy jobb nem bolygatni tovább ezt a vizet. Ebben az olvasatban a leállás már nem finanszírozási vagy technikai kérdés. Sokkal inkább az a nyugtalanító felismerés, hogy ami abban a 15 millió éve lezárt sötétségben vár, az túlságosan idegen ahhoz, hogy a nyílt tudomány felszínén maradjon. Amikor a tekintetünket a fekete, jég alatti vizekről a mélyebb kőzetrétegekre toljuk, a kontinens egy még nehezebb titkot dob a felszínre. 2006-ban járunk, amikor a NASA Grace műholdjai a Föld gravitációs mezejét térképezték fel. Ahogy a fagyott pusztaság felett keringtek, a Kelet-Antarktiszon, a Wilkes-föld jege alatt valami felfoghatatlanul masszív dologra bukkantak. A műszerek egy hatalmas, 510 km átmérőjű gravitációs sűrűsödést, egy úgynevezett maszkont mértek be, amelyhez egy több mint 1500 méteres szintkülönbségű, jég alatti mélyedés kapcsolódik. 500 kilométer. Egy ekkora kiterjedésű, iszonyatos sűrűségű anomália hever a vastag jégpáncél alatt, és láthatóan nagyon régóta ott van. A tudományos világ viszonylag gyorsan előállt egy grandiózus magyarázattal. Az egyik vezető tudományos magyarázat szerint a műholdak egy mintegy 250 millió éves becsapódási nyomot találtak meg. A teória szerint ez az ősi ütközés összefügghet a Perm-triász kihalással, és a feltételezett struktúra több mint kétszer akkora lehet, mint a Chicxulub kráter. Az intézményi tudomány számára ez egy elegáns, megnyugtató lezárás. Egyetlen ősi kataklizma, amely megmagyarázza a Föld történetének legnagyobb tömeges pusztulását és a mélyben mérhető gravitációs torzulást is. A modellt be is emelték az akadémiai keretek közé. Csak hogy ezt a krátert saját szemével még soha senki nem látta. Semmilyen fizikai fúrás nem erősítette meg az anyag összetételét. Létezése kizárólag a műszerek adatainak számszerű értelmezésén alapul. Ott fekszik, elzárva, hozzáférhetetlenül. És ahogy lenni szokott, ha egy magyarázat túlságosan is kényelmesen és mindent lezáróan illeszkedik egy ellenőrizhetetlen térséghez, a számok mélyén már is elkezd feszülni a gyanú, hogy valami egészen mást nézünk. Amikor a szakértők elkezdték elemezni a Wilkes-földi anomália finomabb adatait, a gigantikus aszteroida elmélete egy nagyon csendes, de annál zavaróbb ponton megrepett. Egy ekkora kozmikus kődarab becsapódása pokoli, kaotikus esemény. Kiszakítja a földkérget,
A kőzetanyagot egyenetlenül szórja szét, és aszimmetrikus, roncsolt kivetődési mintázatot hagy maga után. A természet nem dolgozik vonalzóval, a pusztítás pedig sosem rendezett. A gravitációs térkép azonban nem ezt a kaotikus roncsolást mutatta. A jég alatti lenyomat túlságosan szabályos. Kísértetiesen, szinte mértani pontossággal kör alakú, mentes azoktól a durva torzulásoktól, amiket egy sokszoros hangsebességgel becsapódó objektumnak hagynia kellett volna. A sötétebb olvasat épp ebből a repedésből nő ki. Egy neve elhallgatását kérő geofizikus úgy fogalmazott, hogy a struktúra anatómiája sokkal inkább emlékeztet valamire, amit megépítettek, semmint valamire, amibe a puszta véletlen folytán belezuhant egy aszteroida. Ebben az értelmezésben a gravitációs anomália szimmetriája nem a vak természeti erők műve, hanem valami idegenül sima, zavarba ejtően precíz jelenlét bizonyítéka. És itt válik a történet igazán nehézzé. Nem is maga a mértani forma a legnyugtalanítóbb, hanem a reakció, pontosabban annak teljes hiánya. Bár a modern fúrási technológia adott, a dinoszauruszokat elpusztító krátert pedig évtizedek óta megszállottan kutatják, a Wilkes-föld jege felé mégsem indult olyan közvetlen fúrási program, amely fizikailag is ellenőrizni ezt az olvasatot. Az akadémiai érdeklődés hivatalosan hatalmas, a gyakorlatban mégsem mozdul senki. Mintha az a hatalmas, tökéletes kör, a mélyben nem egy megoldandó geológiai feladat lenne, hanem egy zárt ajtó, amiről az illetékesek pontosan tudják, hogy jobb, ha zárva is marad. A jégpáncél alól nem csak gravitációs árnyékok és elzárt, ősi vizek üzennek. Van, ahol a kontinens szó szerint kivérzik a felszínre. A McMurdo szárazvölgyek az Antarktisz legkülönösebb, legidegenebb tájai közé tartoznak. Itt nincs hó, nincs egybefüggő jégtakaró, csak kopár, szürke kő, fagyott por és halálos, mindent kiszárító szér. És ebben a halott, színtelen csendben, a Taylor-gleccser pereménél egy sötétvörös, sűrű folyadék ömlik a jégből a lenti tóba. Amikor 1911-ben a kutatók először meglátták ezt a kontrasztot, a vakító fehér jeget és a belőle szivárgó, alvadt vérre emlékeztető folyamot, a sok érthető volt. A vérvízesés nem költői metafora. Vizuálisan pontosan az, aminek hangzik. Az első, reflexzerű magyarázatok vörös algákról szóltak, majd puszta ásványi elszíneződésről. Aztán, ahogy a műszerek mélyebbre láttak a jégrétegek közé, megszületett a ma hivatalosként elfogadott modell. Eszerint a gleccser alatt, a teljes sötétségben egy legalább 2 millió éves, extrém sós vízű tó rejtőzik. A víz annyira telített vassal, hogy amint a felszínre ér és oxigénnel találkozik, azonnal oxidálódik, elrosdásodik. Ez adja a nyugtalanító vörös színt. A hivatalos leírat szerint a sötétben élő, ősi baktériumok egyszerűen kénnel és vassal táplálkoznak. Napfény és oxigén nélkül, a jég folytogató nyomása alatt ezek a mikróbák szó szerint fémet esznek és ként lélegeznek. Az intézményi tudomány szereti az ilyen lezárásokat. Van bennük valami kényelmes racionalitás. A természet megtalálja az utat a legzordabb pokolban is. A modell működik, a dosszié pedig eltehető. Csak hogy a felszínre törő vörös jégzuzalék megint csak elkezdte feszegetni a megengedett határokat. Amikor a laboratóriumokban elkezdték sejtszinten vizsgálni ezeknek a mikróbáknak a belső működését, kiderült, hogy a fémevő baktérium címke csupán egy megnyugtató fedőszó. Valami, ami eltakar egy olyan belső mechanizmust, aminek a biokémia eddig ismert szabályai szerint egyszerűen nem szabadna léteznie. A földi élet,
legyen bármilyen szívós, éljen vulkánok peremén vagy a Mariana-árok fenekén, határozott fizikai és kémiai szabályrendszer szerint játszik. A Taylor-gleccser alól felhozott mikróbák viszont felrúgták ezt az alapszerződést. A tesztek arra utaltak, hogy ezek a sejtek nem csupán egyszerűen fogyasztják a vasat. Szokatlanul összetett, vas és kén alapú anyagcserét mutatnak a pillanatnyi környezeti feltételektől függő redoxi folyamatokkal. A tiszta tudomány nyelvén ez nem csupán egy ritka mutációként hat. Inkább egy szokatlan biokémiai kép, amelyet a kutatóknak még mindig nehéz maradéktalanul leírni a megszokott kategóriákkal. Az egyik mikrobiológus úgy fogalmazott, ezek a baktériumok szó szerint olyasmit csinálnak, amire elméletileg egyszerűen nem lennének képesek. Olyan hibátlan, önfenntartó túlélési gépezetek, amelyek nem a bolygónk évmilliárdos, véletlenszerű és olykor tökéletlen fejlődés történetét tükrözik. Ebben az olvasatban ez a működés túlságosan steril, túlságosan kész. Nem az esetleges alkalmazkodás nyomát viseli magán, hanem valami sokkal sematikusabbat. Mintha ez a jég alatti, 2 millió éve elzárt vörös sós tó nem egy ősi ökoszisztéma véletlen maradványa lenne, hanem egy tökéletesen kalibrált, idegenül pontos biológiai tesztkörnyezet, ami a mi felügyeletünk és tudtunk nélkül zavartalanul üzemel a fagyott sötétségben. A leginkább nyugtalanító felismerés azonban nem magából a sejtosztódásból fakad, hanem abból a térből, ami otthont ad neki. A környezet, amelyben ezek az organizmusok túlélik a lehetetlent, a fagyos, sós, oxigénmentes, vasban telített sötét víztömeg kísértetiesen és szinte tökéletesen megegyezik azokkal a feltételekkel, amelyeket a csillagászok a Mars felszíne alatt vagy a Jupiter jégholdja az Európa vastag, fagyott kérge alatt sejtenek. Ha az élet képes nem csak megkapaszkodni, de önfenntartó módon burjánzani egy ilyen jég alatti pokolban itt, a Földön, akkor az többé nem csupán matematikai esély, hogy odafent is létezik. Ez már nem egy asztrofizikai gondolatkísérlet. Ez egy méréseken alapuló, egyenes biológiai analógia. Ebből a repedésből nő ki az a feltételezés, ami megmagyarázza a vörös vízesés körüli szokatlan intézményi mozgásokat. A Taylor-gleccser titkát már rég nem csak kíváncsi egyetemi mikrobiológusok kutatják. A helyszín és a minták iránt nem csak egyetemi kutatók, hanem a nagy űrügynökségek is fokozott érdeklődést mutatnak. És ahogy a kutatások egyre jobban megértik ezt a zárt láncú paradoxont, úgy akadnak fenn a nyers adatok a publikációs szűrőkön. Mintha a teljes kép megmutatása már nem pusztán biológiai kérdés lenne. Ha hivatalosan és megcáfolhatatlanul kimondanák, hogy a jég alatti óceánokban az idegen élet nem csupán elméleti lehetőség, hanem biokémiai szükségszerűség, annak ontológiai és társadalmi következményei beláthatatlanok lennének. A csend, ami a legérzékenyebb eredményeket övezi, nagyon is emberi. Úgy fest, valakik odafent úgy döntöttek, a világ egyelőre nem kaphatja meg ezt a bizonyosságot. A felszín ritkán mutat meg bármit is ebből a lezárt világból, de 2016-ban a műholdak lencséjén keresztül valami mégis áttörte a tömör fehérséget. Az Ellsworth-hegység vonulatai között a vastag hó és jégrétegből kiemelkedve olyan alakzatok jelentek meg a letöltött képeken, amelyek azonnal, megállíthatatlanul söpörtek végig a globális hálózatokon. 4 láthatóan elkülönülő, egyenes vonalú oldal, hegyes csúcs, szimmetrikusnak tűnő alapzat. Amikor ránézel ezekre a felvételekre, a szemed óhatatlanul is emberi léptéket, tervezést, az egyiptomi gízai piramisok formáját keresi és találja meg bennük. A vizuális hasonlóság kísérteties volt. Az intézményi tudomány reakciója azonnali, határozott és kíméletlenül lezáró volt.
A geológusok rögtön a nyilvánosság elé léptek a kész keretrendszerrel. Ezek az alakzatok nem mások, mint úgynevezett nunatakok. Olyan magányos, természetes hegycsúcsok, amelyek egyszerűen magasabbra nyúlnak, és áttörték a környező jégtakarót. A szabályosnak tűnő piramisszerű formát pedig nem egy tervező elme, hanem az idő és a természet legkíméletlenebb fizikai mechanizmusa hozta létre, a fagyott erózió. A magyarázat szerint az extrém hőmérséklet ingadozás, a kőzet repedéseibe fagyó jég tágulása és az évmilliókig tartó, egyirányú, jégkristályokkal teli szél faragta ki ezeket az éleket. A svájci Matterhornt hozták fel tökéletes precedensként. A hivatalos geológiai modell tiszta volt, tankönyvbe illő és akadémiailag megkérdőjelezhetetlen. A témát egyetlen jól irányzott mozdulattal komolytalannak bélyegezték, az aktát bezárták, és bárki, aki ezt követően kérdéseket tett fel a formákról, automatikusan megkapta a kényelmes, elszigetelő Konteus címkét. A tudományos rend helyreállt, a felszín újra sima és ellenőrzött lett. A magyarázat működött. Csak hogy olykor épp az a legzavaróbb, amikor egy magyarázat túl gyorsan, túl tökéletes ívben borul rá egy anomáliára, elfedve azokat az apró, de kényelmetlen geometriai repedéseket, amiket a szél és a fagy önmagában már képtelen megindokolni. A fagyott erózió logikájával van egy alapvető fizikai probléma. A természet vak, és az erők, amikkel dolgozik, sosem szimmetrikusak. A szél, ami évmilliókon át faragja a követ, jellemzően egy uralkodó irányból fúj. Emiatt egy természetes nunatak oldalai mindig eltérő mértékben kopnak. Az egyik oldal, amelyik a viharok útjába esik, mindig torzabb, roncsoltabb, míg a szélárnyékos rész érintetlenebb marad. Amikor azonban egyes online elemzők a műholdképek dőlés szögeit elkezdték bemérni, a hivatalos magyarázat ezen a ponton egyszerűen megbicsaklott. Az egyik objektum élei egyes mérések szerint túl tökéletesek. Az oldalak dőlés szöge és hossza szinte milliméterre azonos, létrehozva egy olyan gyanúsan hibátlan szimmetriát, ami már túllép a természeti véletlen határain. És a képeken sokak szerint van egy még nyugtalanítóbb részlet, egy igazi, mérhető anomália. A feltételezett piramis alapzata egyes online mérések szerint majdnem tökéletesen, kevesebb mint 2 fokos eltéréssel illeszkedik a fő égtájakhoz, észak, dél, kelet és nyugat felé. Ez az a pont, ahol a geológiai modellek elhallgatnak. A vak természeti erők nem használnak iránytűt, és a viharok nem tájolják be a hegyeket az északi pólushoz. A kőzetek sosem rendeződnek önmaguktól pontos mértani rácsba a bolygó mágneses tengelye szerint. Ebből a repedésből nő ki az a sötétebb olvasat, miszerint ez a forma túl steril ahhoz, hogy puszta kőzet legyen. Túl kész. Úgy állott a jégmező közepén, mint valami, amit nem az évmilliók csiszoltak ilyenné, hanem nagyon is konkrét, mérnöki céllal tájoltak be. Egy struktúra, amely túlságosan idegenül szabályos a jég káoszában, és ami, mintha várna valamire, miközben mozdulatlanul tartja az irányt a sötétben. Ha a forma szimmetriája hibátlan, az égtájakhoz való tájolás pedig megmagyarázhatatlan, a logikus és a legtisztább tudományos lépés az lenne, ha valaki egyszerűen odamenne és közelről megvizsgálná a kőzetet. Az Antarktisz ugyanis, a hiedelmekkel ellentétben, nem egy teljességgel és hermetikusan lezárt fekete doboz. Minden évben turisták ezrei fizetnek hatalmas összegeket azért, hogy hajókkal megközelítsék a kontinenst, fotózzák az antarktiszi félsziget gleccsereit, a pingvineket és a partmenti jéghegyeket. A kutatóállomások folyamatosan fogadják az expedíciókat. Elvileg, ha megvan a megfelelő felszerelésed és a tőkéd, megszervezhetsz egy utat. De amikor egy független kutató saját beszámolója szerint
megpróbált hivatalos engedélyt szerezni egy magánexpedícióra, pontosan az Ellsworth-hegység ezen megjelölt koordinátáira, a rendszer láthatatlan fogaskerekei hirtelen megálltak. A kérelmet elutasították. Nem kértek hiánypótlást, nem javasoltak alternatív útvonalat, és nem támasztottak extra biztonsági feltételeket. A területet egyszerűen elzárták a látogatók elől. A hatóságok által adott magyarázatok ilyenkor szinte mindig egy kaptafára készülnek. Extrém környezeti kockázat, kiszámíthatatlan viharok, rejtett hasadékok a jégben. A biztonság a tökéletes, kikezdhetetlen alibi. És talán a felszínen igazuk is van. Az a vidék valóban életveszélyes. A mintázat azonban túlságosan is egybeesik. Pontosan az a régió, ahol a műholdképeken egy mértani pontosságú, a 4 égtájhoz rögzített anomália töri át a jeget, az a régió, ahová a független szemek számára tilos a belépés. A hivatalos adminisztráció egy áthatolhatatlan adminisztratív falat húzott egy puszta szikla köré, miközben fennhangon hirdeti, hogy ott az égvilágon nincs semmi látnivaló. Ugorjunk vissza az időben egy olyan ponthoz, ami a mai napig az egyik legkényelmetlenebb tétel a hivatalos történelemírás számára. 1946-ot írunk. Alig egy évvel a II. Világháború lezárása után Európa még mindig füstölgő romokban hevert, Amerika pedig épp csak elkezdett visszaállni a békebeli, polgári működésre. A világ kimerült volt. Mégis Richard Byrd admirális vezetésével ekkor indult el a történelem legnagyobb szabású expedíciója az Antarktiszra. Ez volt a High Jump hadművelet, és a puszta méretei és felszereltsége a mai napig zavarba ejtőek. Nem egy maroknyi tudósról, térképészről és néhány geológiai fúrótoronyról beszélünk. Tucatnyi hadihajó, egy repülőgép hordozó, több tucat repülőgép és több mint 4000 ember. Harcedzett tengerészek, pilóták és tengerészgyalogosok vonultak fel a jég ellen. A hivatalos narratíva természetesen sima és logikus volt. Sarkvidéki kiképzés az állomány számára és a partvonal feltérképezése a formálódó hidegháború és az orosz fenyegetés árnyékában. Csak hogy a felvonultatott erő abszolút aránytalan egy puszta térképészeti gyakorlathoz képest. És ami még zavaróbb, az expedíció eredetileg 6-8 hónaposra volt tervezve. A hadigépezet megérkezett, letáborozott. Majd alig 2 hónap elteltével Byrd admirális hirtelen, minden előzetes jelzés nélkül lefújta az egészet. A teljes flottát, a 4000 embert és a hordozót váratlan, szinte sietős sebességgel hazarendelte. A hivatalos jelentésekbe beírták a standard, mindent elfedő katonai alibit. Az időjárási viszonyok hirtelen és drasztikus romlása miatt kellett evakuálniuk. De a kronológia ezen a ponton egyszerűen megreped. A visszavonulás ugyanis az antarktiszi nyár legvégén történt. Abban az időszakban, ami meteorológiai szempontból a legalkalmasabb, a legtisztább időablak a kontinensen. Egy frissen győztes, óceánokat átszelő katonai armada nem menekül el az érkezése után hetekkel egy nyári vihar elől. Ha csak nem, a jégpáncél túlsó végén találtak valami olyasmit, amihez képest a nyári vihar már egyáltalán nem tűnt fenyegetésnek. A visszavonulás ráadásul nem volt veszteségek nélküli. A hivatalosan fagyos térképészeti gyakorlatnak induló high jump során több repülőeszköz is odaveszett a fehér semmiben. Emberek haltak meg. A katonai jelentések természetesen itt is a legkényelmesebb, legkikezdhetetlenebb magyarázat mögé bújtak. A szélsőséges időjárási viszonyok, a nullára csökkenő látótávolság és a kiszámíthatatlan jégviharok okozták a repülőeseményeket. Egy ilyen kíméletlen környezetben ez egy teljesen logikus, racionális veszteséglista. A papírforma szerint az aktát le is lehetne zárni. De amikor a túlélők,
A résztvevők pilóták és a fedélzeti legénység tagjai évtizedekkel később a szolgálatból leszerelve beszélni kezdtek, a beszámolók peremein nagyon is nyugtalanító részletek bukkantak fel. Többen arra utaltak, hogy a gépek elvesztésének körülményei távolról sem illettek bele a tiszta, vihar okozta balesetek sémájába. Hogy pontosan mi történt odafent a fagyott égbolton, az soha nem derült ki teljesen, mert az intézményi rendszer itt lépett működésbe a legkeményebben. A High Jump hadművelet körüli iratanyag hozzáférhetősége a mai napig töredezett és vitatott. Ami pedig a titkosítás alól évtizedekkel később feloldva mégis a kutatók elé került, az sokszor beszédesebb magánál a titoknál. A nyilvánossá tett dokumentumokban sűrű, fekete festékkel kitakart bekezdések, olykor teljesen olvashatatlanná tett, cenzúrázott oldalak sorakoznak. A pecsétek, amelyeket közel 80 éve ütöttek a jelentésekre, a mai napig érvényben vannak. A Washingtoni Védelmi Minisztérium mindezt az akkori korszak standard hidegháborús eljárása egyével magyarázza. És a felszínen talán igazuk is van. De amikor egy kormány dollármilliókat és egy komplett hadiflottát küld a világ legkihaltabb, elvileg legértéktelenebb jégmezőjére, majd a küldetés után a saját embereinek halálát és a műveleti jelentéseket vastag, fekete tintával radírozza ki a történelemből, ott a csend már nem a jégmező sajátja. Ott a csendet parancsba adták. A titkosított akták hermetikus csendjét azonban maga a parancsnok törte meg. És amit mondott, az sokkal inkább hangzott egy apokaliptikus figyelmeztetésnek, mintsem egy hazatérő tiszt hagyományos jelentésének. Nem sokkal azután, hogy a sietősen visszavont, veszteségeket szenvedett flotta elhagyta a jégmezőket, Richard Byrd admirális interjút adott egy chilei újságnak. Egy olyan magasrangú, harcedzett katonatisztről beszélünk, aki hivatalosan épp egy sikeres, de eseménytelen térképészeti és kiképzési gyakorlatról tért vissza. Egy ilyen pozícióban lévő ember nem kelthet indokolatlanul pánikot, és nem használ felelőtlen metaforákat. A nyilatkozata mégis átszakított minden elvárt katonai protokollt. Byrd kerekperec kijelentette, hogy az Antarktisz komoly és valós fenyegetést jelent az Egyesült Államok nemzetbiztonságára. Olyan mondatokat hagyott a nyomdagépeken, amelyek még a formálódó hidegháborús paranoia csúcsán is idegenül hatottak. Arról beszélt, hogy a világnak és elsősorban Amerikának fel kell készülnie arra, hogy hamarosan olyan repülőgépekkel találja magát szembe, amelyek a sarkvidékek felől vagy fölött érkezhetnek. Hozzátette, hogy a kontinens olyan problémák forrásává válhat, amelyekre a jelenlegi emberiség egyszerűen nincs felkészülve. Ezek nem a szélről, a jégről, vagy egy szovjet térképészeti bázisról szóló szavak. Amikor a döbbent újságírók azonnali magyarázatot követeltek a washingtoni védelmi vezetéstől egy ekkora horderejű kijelentés után, a hivatalos reakció gyorsan igyekezett tompítani a kijelentés súlyát. Ez az a kényelmes, intézményi hárítás, ami mindent elnyel. Csak hogy a katonai gépezet csúcsán egy több ezer embert és egy repülőgép hordozót mozgató elit művelet után egy admirális nem szokott ilyen mondatokat elejteni. Ha csak nem látott odalent valamit, ami túl nagy, túl gyors és túl idegen volt ahhoz, hogy a hadbíróságtól való félelmében elhallgassa. 2018-ban a figyelőszemek már nem a gravitációt keresték az égen. Egyes, online körökben terjedő értelmezések szerint a műholdak hőkamerákkal pásztázták a jégmezőket, és a Kelet-Antarktisz felett elhaladva hirtelen valami olyasmit rögzítettek, aminek abban a fagyott, élettelen mélységben egyszerűen nem lett volna szabad léteznie. A kilométervastag jégpáncél alatt egy anomálisan magas hőmérsékletű zónát mértek be. Nem egy apró, elszigetelt hasadékot, hanem egy több 10 négyzetkilométeres kiterjedésű hőforrást. Egy hatalmas,
lüktető melegfoltot a bolygó leghidegebb, legfagyosabb pontjának kellős közepén. Az intézményi reakció szinte azonnal, gépesített pontossággal megérkezett, és a geológia azonnal felkínálta a maga megnyugtató, steril lezárását. A hivatalos álláspont szerint, amit a műholdak látnak, az puszta, jég alatti vulkáni aktivitás. Tudjuk, hogy a kontinens alatt 100-nál is több vulkán rejtőzik, némelyikük még ma is aktív. A mélyben forrongó magma felmelegíti az alapkőzetet, a kőzet pedig alulról fűti a jeget, amit a szenzorok az űrből is érzékelnek. A természeti fizika teszi a dolgát. A képlet zárt, a tétel bizonyítva, a rejtély feloldva. A vulkáni teória a létező legjobb alibi, amit a tudomány csak kaphat. Egy kikezdhetetlen intézményi fedőréteg, amely egyetlen mozdulattal elszigeteli a további kérdéseket. Amikor a magyarázatot beemelték a hivatalos keretek közé, a szakmai közvélemény meg is nyugodott. A dossziét pedig egyszerű geológiai lábjegyzetként süllyesztették el. Csak hogy van valami abban a túlságosan sima, azonnali bólintásban, ami gyanús. Amikor egy hivatalos keret ennyire tökéletesen fekszik rá egy jég alatti, kiterjedt hőforrásra, sosem a kész válaszokat kell nézni. A repedések ott kezdődnek, ha veszed a fáradtságot, és a vulkáni alibi mögé nézve elolvasod a műszerek finomabb, nyers adatait. Amikor azonban azok az elemzők, akik hitelesnek tekintették ezeket az adatokat, elkezdték egymásra vetíteni a domborzati térképeket és a műholdak nyers adatait, a geológiai magyarázat azonnal darabokra hullott. Az első repedés magában a helyszínben volt. A legközelebbi ismert jég alatti vulkán ugyanis több 100 kilométerre fekszik ettől a fűtött zónától. A hivatalos magyarázat logikája olyan, mintha egy forró pontot találnál az üres sivatag kellős közepén, és megnyugtatnád magad azzal, hogy azt egy 300 kilométerrel arrébb rakott tábortűz melegíti alulról. De a valódi nyugtalanságot nem a távolság, hanem a hő anatómiája okozta. A vulkáni energia a mélyben repedéseket követ, kaotikusan terjed, és elmosódott, amorf, szétfolyó foltokat hagy a hőtérképeken. Amit viszont a szenzorok Kelet-Antarktisz alatt rögzítettek, annak éles, szabályos határai voltak. Egy elnyújtott, majdnem tökéletesen derékszögű téglalap lüktetett a jég alatt. A vak természet nem dolgozik vonalzóval. A geológiai erők nem fűtik a kőzetet precíz mértani alakzatokban. És ott volt a mérések legzavaróbb eleme. Az abszolút, tökéletes stabilitás. Egy vulkán él, a magma mozgása miatt a hősugárzása folyamatosan fluktuál, lüktet, ingadozik. Ez a kelet-antarktiszi hőforrás azonban mentes volt minden természeti változástól. Nem reagált az évszakokra, a nappalok és éjszakák ritmusára. A hőfok mozdulatlan, egyenletes és kiszámítható maradt. Ez a fajta monoton, zavarba ejtően sima hősugárzás nem egy természetes képződmény sajátja. Sokkal inkább adja egy olyan dolog érzetét, ami mechanikusan, hibátlanul és megszakítás nélkül üzemel. Egy olyan mélybe süllyesztett struktúráét, amely a 4 kilométeres jégpáncél alatt épp olyasmit tart életben, amihez hatalmas, állandó és kontrollált energiára van szükség. A műholdas hőtérképek nyers adatai a történet szerint egy rövid ideig valóban elérhetőek voltak a nyilvános szervereken. De ha már láttál elég ilyen történetet, pontosan tudod, hogy egy ennyire éles, geometriailag szabályos repedés nem maradhat sokáig nyitva a felszínen. Néhány héttel azután, hogy a derékszögű hőanomália adatai elkezdtek terjedni a hálózatokon, a felvételek egyszerűen eltűntek az adatbázisokból. Nem a teljes antarktiszi megfigyelési rendszer omlott össze. Kizárólag azok a specifikus adatcsomagok és képkockák váltak elérhetetlenné,
amelyek ezt a pontos területet fedték le. A hivatalos magyarázat percek alatt megérkezett. Egy váratlan technikai hiba, ami egy rutin adatbázis frissítés során lépett fel. A technikai hiba a modern kor legkényelmesebb radírja. Számon kérhetetlen, arctalan, és valamiért mindig a legkínosabb pillanatban a legérzékenyebb adatok felett csap le. Amikor pedig a képeket hetekkel később végül visszaállították a rendszerbe, a hiba látszólag megoldódott. Csak hogy az újonnan feltöltött fájlok felbontását olyan mértékben lecsökkentették, hogy azokon már semmilyen finom részletet nem lehetett kiolvasni. A lüktetésmentes, derékszögű határok egyszerűen beolvadtak a pixeles, szürke digitális zajba. A bizonyítékot nem tagadták le, pusztán teljesen használhatatlanná tették. És ez az időzítés túl pontos volt ahhoz, hogy elszigetelt eset maradjon. Ugyanebben az időablakban független térképészek és elemzők szerint digitális vakfoltok kezdtek szaporodni. Az Antarktisz műholdas térképein bizonyos, látszólag teljesen jelentéktelen és üres területeket elkezdtek elhomályosítani. Más helyeken sima, steril fehér foltokat húztak a valódi domborzat fölé, egyértelműen utólagos szerkesztéssel. A hivatalos verzió szerint a sarkvidéki fényviszonyok, az extrém beesési szögek és a jég erős visszatükröződése teszi tönkre a szenzorok felvételeit. De a vakító jég nem vág ki hibátlan négyzeteket a térképből. A szomszédos területek felbontása kristálytiszta maradt, miközben ezekre a specifikus zónákra csendben ráhúzták a digitális sötétséget. Mintha valaki odafent egy nagyon konkrét lista alapján kezdte volna el elvakítani a műholdakat. A csendnek mindig van egy adminisztratív rétege. A digitális sötétség nem magától terül rá a térképekre. Nemrég egy volt adatelemző, aki éveken át kereskedelmi műholdképek feldolgozásával foglalkozott, egy podcast epizódban beszélt arról, hogyan is működik a cenzúra a gyakorlatban. A nevét és a pontos pozícióját a mai napig érvényben lévő, szigorú titoktartási szerződések rejtik, de a mechanizmus, amit leírt, rideg és ipari. Elmondása szerint a nagy adatszolgáltató központok egy nagyon konkrét, központilag meghatározott koordinátalista alapján dolgoznak. Ezek azok a pontok a bolygón, amelyeket a szoftvereknek kötelezően módosítaniuk, homályosítaniuk, vagy teljesen fehérre kell mosniuk, mielőtt a felvételek a laikus nyilvánosság elé kerülnének. A lista létezése önmagában nem meglepő. Katonai bázisok, fekete kódú tesztlétesítmények, elzárt silók, a világ tele van elhallgatott területekkel. A nyugtalanság abból a repedésből fakad, hogy az elemző vallomása szerint ezen a listán több olyan specifikus, hajszálpontos koordináta is szerepel, ami egyenesen az Antarktisz jégmezőire mutat. Egy olyan kontinensre, amely az egyezmények szerint teljesen demilitarizált, és ahol papíron nincs más, csak szél, fagyott kő és a tudomány békés, üres nyugalma. Mégis a rendszer úgy védi ezeket az elvileg értéktelen, fagyott négyzetkilométereket, mintha a bolygó legérzékenyebb, legveszélyesebb létesítményei rejtőznének odafent, a hó alatt. A tiltott koordináták és a lebutított felbontások mintázata pontosan ugyanarra mutat, mint az összes többi mélybe temetett anomália. Részletesebb topográfiai adataink vannak a Mars dűnéiről, mint arról, mi fekszik itt, a saját bolygónkon 4 kilométernyi tömör jég alatt. És a legzavaróbb talán nem is maga a letagadott domborzat, hanem az idegenül sima, fegyelmezett intézményi csend, ami az egészet körül öleli. Mert ez a csend láthatóan nem a tudatlansági. Sokkal inkább az IA rendszeré, amely nagyon is pontosan tudja, mi pihen abban a fagyott, mértani tökéletességre zárt sötétségben.
és most már csak csendben, lélegzet visszafolytva figyeli, hogy vajon a jég olvad el előbb, vagy az a rejtett időzítő jár le, ami miatt az egészet annak idején ilyen hermetikusan elzárták.